motorral is lehetne jönni, de mert elméletileg itt a főtéren például meg lehet majd állni motorral, de hogy elnézem, senki nem jött egyelőre motorral. Úgyhogy most megpróbálok bemenni, átvenni a jegyet, és utána megmutatom, hogy mit vannak itt. Meg is van a jegy. Egyébként idén szerintem a Dodornak a kiállítása az egy kicsit csökkentette a motoros kiállítóknak a számát. Amennyire tudom, az Adves Moto állít ki, illetve a BMW, és majd mindjárt megnézzük, és a motorosokat az A pavilonba tették, valamint itt az E pavilonban vannak az épített motorok, itt van a hátam mögött, és motorszépségverseny és veterán motorszépségverseny is van. Már is elektromos robogókat látunk. Na, meg is vannak. Találtam. Aztán majd átmegyünk az A-ba. Bocsánat azoktól, akik az autókra vannak ráizgulva. Nekem az kevésbé érdekes. De itt vannak a hotródok. És itt vannak a motorok is. És itt a kolléga éppen interjút készít Sütő Csabával. Pedig én akartam lecsapni rá. Na mindegy, megyek egy kör. Nézzük, milyen motorok vannak. Aztán majd utána. Köszönöm neki is. De nem csak épített motorok, hanem veterán motorok is vannak. De ezek az a jó, hogy a Winkler Robival általában én ritkán megyek rendezvényekre, de akkor ott összefutok a Robival. És most is ugyanazt az interjú alanyt nézte ki magának. A pavilonban, mert ott van dolgom. Megyek erre, hogy itt nem csak az emberek hátát mutatom. Most még egyébként egészen élhető a tömeg. Na, pont vége lett a táncnak. Hát már is vannak a motorok. Ez a BMW-nek a standja. BMW Group. Itt láthatjuk az S1000R. S1000X-er. És az S1000R. Horváth Tamással beszélgetek, a NIO Magyarország képviseletében, az AMTS-en. Szia Tamás! Szia, sziasztok, nektek is! Mondd el, hogy mik az újdonságok most a NIO márka nevében, mert ugye egykor nem leszek itt a sajtótájékoztatón, úgyhogy ez egy ilyen előzetes. Én sajnálom, hogy nem leszel itt. 3 hete voltunk itt Németországban, voltunk egy mikromobilitási konferencián, és utána 2 napon keresztül a NIO-val egy go-kart pályán a 2026-os és a 2027-es modelleket teszteltük már. Úgyhogy nagyon nagy a tempó a NIO-nál, nagyon gyorsan haladunk, nagyon sok újdonság van, és ezeknek az újdonságoknak egy része már itt van Magyarországon is néhány héttel a bemutatás után, úgyhogy erről fogunk most a sajtótájékoztatón beszélni. Az egyik újdonságunk, az összes fejlesztésünk, ami benne van, az az új NIO NQX széria. Ez a régi robogónknak, ami az összes értékesítési rekordot megdöntötte.
Ez annak a újra gondolt változata, és azt mondom, hogy minden mai tudással rendelkezik. Tehát itt a elektronikai jog, a jogosultságkezeléstől kezdve egészen a beépített Spotify lejátszóig, vagy a iPhone wallettal tudod indítani, mindent tud, és azon kívül hatótávban, sebességben és gyorsulásban is nagyon kiemelkedő a kategóriájában. De mondd nekem azt, hogy ez egy robogó, csak hogy etessük a trollokat a csatornámon, akik állandóan ez egy robogó, de hogyha gondoljátok, akkor mutatok nektek egy olyat, amilyet még robogótól nem láttatok. Ő rendelkezik egy Ultra Boost funkcióval, illetve egy launch controllal. Felpörgetjük a motort, elérjük a végsebességet, meghúzod az Ultra Boost gombot, itt van az a gomb, és akkor egy előzés idejére 10 másodpercre ad egy kis plusz teljesítményt. de akkor gondolom jól szívja az akkumulátor. Természetesen, tehát ő a fizikát ismeri, megtanulta a 7. figyelt fizikaórán, viszont alkalomattán ezzel nagyon jókat lehet játszani a forgalomban, amikor kell egyet előzni. Ami a kérdés szokott lenni, hogy mennyi a hatótávolsága egy akkumulátor töltéssel. Különböző akkumulátorú modellek vannak, a 65 km-től egészen a 180 km-ig vannak hatótávjaink, ez normál közlekedés mellett értendő. Természetesen tudok úgy vezetni, hogy valamivel kevesebb legyen, de hogyha betartom a kreszt, akkor meg jóval több. Csak ezzel nagyon nehéz. És mennyi idő alatt töltődik fel az akkumulátor? Hát egy ilyen 20-80-ra, amit szoktak mondani, azt egy ilyen 2,5 óra alatt tudod megcsinálni 220 voltos konnektorról. Hogyha teljesen fel akarod tölteni, akkor az egy olyan 4-4,5 óra. Évi 40-50 ezer kilométerig ez tökéletes. Ezen kívül a FQi, a másik új robogónk. Ő is egy nagy teljesítmény, ő is ilyen 100 km/h sebességgel tud haladni, 72 voltos, benne nincs annyi kütyű. Tehát benne nincsen Spotify lejátszó, meg ilyen különböző dolgok. Őt inkább kimondottan munkára szánták, akik mindennapos ingázásra használja, nem élménymotorozásra, futároknak nagyon alkalmas például. Ez mekkora jogosítvány kell? Ez A1-es jogosítvánnyal vagy B125-ös jogosítvánnyal vezethető, de hallottuk, hogy jövőre lehet, hogy lesz arra lehetőség, hogy a B-soksival lehessen 125-öst vezetni, akkor ebbe ez benne lesz, és jó hírem van mindenkinek, hogyha valaki már most szeretné B-s jogosítvánnyal vezetni a 125-ös motorokat, és nálunk vesz egy 125-ös motort, akkor mi kifizetjük a jogosítvány árát. Na, ez jó deal. Úgyhogy gyertek bátran, nálunk már most lehet B-vel 125-öst vezetni. Szuper. Nézzük meg ezeket a nagy motorokat. Vagy... Igen, a NIO a robogókkal lépett be a piacra, de most megjelentek az új motorformájú motorjaink is, akár utcára, akár terepre. Ez a legkisebb terepváltozatunk, ez 15 lóerőt tud. 11 kW-os 15 lóerőt tud, ez a legkisebb változat, ennél csak nagyobb van, 68 kg, és hát már ez is túl erős, azt szoktuk mondani. És hát nem csak jó, nem csak gyors, hanem gyönyörű is. Az RQi egy nagyon átgondolt, nagyon jól megcsinált elektromos motor. Ezzel nagyjából egy ilyen 100 km-es hatótávot tudunk menni. Ez a legnagyobb hatótáv, ami ebben a kategóriában még kivehető akkumulátorokkal megoldható. Az ennél nagyobb változatok azok már Type 2-es töltővel lesznek, ott már nem kivehető az akkumulátor. De ugye a motoroknál nagyon sűrűn van az, hogy nem akar töltőállomáson tölteni az ember, hanem haza akarja vinni az akkumulátorokat, ezért ennek kivehető akkumulátorai vannak. Kinyitjuk a csomagtartóját, és innen tudjuk az akkumulátort kivenni. Itt van benne 2 darab akkumulátor. És akkor ezt ugyanúgy fel lehet vinni a lakásba tölteni? Fel lehet vinni a lakásba, fel lehet tölteni, és akkor nem kell elmenni a töltőállomáshoz, és akkor ott tölteni az időt. Esetleg a csajokat, ami érdekelheti, a garázsomban kiválasztom a motort. Van arra lehetőség, hogy akár a hangokat, akár a fényeket, akár a műszerfalat
a kedvem szerint a kedvemre alakítsam. Vannak ilyen előre beprogramozott internetről letölthető műszerfalak, és ha azt mondom, hogy nekem mondjuk ez a műszerfal jobban tetszene, akkor letöltöm az internetről, ilyenkor letölti magának, újra bootol, és már is élvezhetem az új képernyőmet. De hogyha a másik tetszik nekem, akkor ugyanúgy a másikat tudom használni. De köszönöm szépen! Én köszönöm szépen! Itt is vannak motorok. Teljes gáz! Teljes gáz! Győztem. Itt látjuk, hogy ezek a fékezések, ezek még nem mennek igazából. Ilyen kezdemények vannak. A gáznál is úgy van, hogy Óvatosan. óvatosba. Ez jó mulatság volt. Mindig van valami vidám parkozás. Hello! Sziasztok! Nem tudom, gondolom ők a TikTokról ismernek talán. Mert nem derült ki, nem mondtak semmit. Hogy itt van egy csomó pavilon, meg stand, és közötte van valahol. Ott van, már látom is. Most már szerintem elmúlt dél, és ilyenkor vége van a sulinak, meg szerintem az emberek is megszoknak a munkahelyükről. Bocsánat, majdnem beleléptem itt a... Tudtam miért fényképezni, de hétvégén szoktak jobban lenni ilyen lánykák. Jó. Hát, hogyha mindent végigmutogatnék, akkor rengeteg látnivaló van, tehát mindenki megtalálja azt, ami őt érdekli. Ez a csőrös kamion például nagyon állat. Azért lett olyan tömeg bent, mert hogy itt esik az eső. Még jó, hogy reggel hajat mostam. Sose szoktam vasalni a hajam, kivasaltam. Ez azért jó, mert most elesik 3 csepp eső, és ugyanolyan göndör lesz. Ez itt a középső utca. Itt vannak a kajások. Itt ez a legós csarnok. Mindenféle ilyen játékok vannak. Ezt olvastam, hogy van egy ilyen... És ez is dupla, ez a csarnok. Aha. Erre megyek.
is folytatódik. Hát tegyünk említést a szép Mustangokról, amik itt ki vannak állítva. Nekem ez azért nem nagy szám, mert mi közel lakunk Csömörhöz, és valahogy Csömörön ott összegyűltek a Mustangok, úgyhogy én napi szinten folyamatosan Mustangokat látok. Szóval, ha motorozni szeretnétek, akkor gyertek ide ki a H pavilon, meg a C pavilon mögött, itt a kerítés mellett van a közpálya. Féket és a gázt ne húzd egyszerre. Próbálom az Erkúit is, amiről az előbb beszéltünk. Félelmetes nekem, hogy ahogy húzom, akkor rögtön megy, és nincs semmi kuplungolás, meg ilyenek, és itt nem tudom, hogy reagál rá. És olyan hirtelen, hogy ott a kanyarban, ott nem bírom így adagolni, ugye a kuplunggal tudom a váltós motoron adagolni. Hát itt még a gázkarral egy kicsit. Meg az is fék. Az is fék, és gázfék nincs egyszerre. Igen, mert különben rágat. Meg ilyenek, ezt hozzá kell szokni. Persze, de egyébként meg ennek teljesen jó motorérzete van. Tehát igen. Megvan a súlya. Hát ugye először a robogók voltak, aztán igény volt a motor alapú elektromosra is. Tehát ennek tök jó súlya is van, meg jó az ülés pozíciója is. És jól megy. És mondta a Tamás, hogy 100 kilométert el lehetne menni. 110 a hivatalos, aha. Kirakom az oldalszentet. Kirakod az oldalszentet, és akkor már le is veszi eddig a... Köszönöm. Ez is itt egy bejárat. Ez az épület, ez például nem volt itt, amikor utoljára jártam itt tavaly talán. Valami új ilyen beengedős csarnok. H-pavilonban vagyok, és rengeteg szép autó van. De ilyenkor örülök, hogy a motorokra vagyok tematizálva, mert nem tudom hány órás anyagot kellene felvenni, mindent meg akarnék mutatni. De ezeken így jó az embernek legeltetni a szemét. Van a kajás sor. De nem vagyok a tömeg itt is. Úgy kéne kimennem, hogy lássak egy kicsit a drítesekből. Mert közben nekem már haza kell mennem.
az AMTS most pénteken. Hát ahogy látjátok, esik az eső, úgyhogy egy kicsit terhelt ez a program most. A kinti programok nem annyira zajlanak, kivéve a drift versenyt. Hétvégére jobb időt mondanak, úgyhogy gyertek mindenképpen. Ha tehetitek, akkor gyertek tömegközlekedéssel, vagy motorral, mert egyébként itt ezeken a helyeken meg lehet állni motorral ingyen a bejárat mellett. Ez itt a Hungexpo-nak a egyes kapuja, hiszem, és a főbejárat. Remélem hasznos volt ez a videó, tudtam mutatni valami újdonságot, valami vicceset, valami szépet, valami vagányat. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, és kövessetek be. Sziasztok!